felfedezésre. Nyuszi és Tigris biztos benne, hogy az elefánt olyan ijesztő? Mindenki megy a tejfelezésre, csak én nem. Nem igazság. Sajnálom, drágám. Lesz még olyan felfedezés, amelyiken te is részt vehetsz. Ha felnövök, fogok egy elefántot. Ugye, mama? Bizony, bizony. Nagyon gyorsan nősz, kicsikém. Gyorsabban, mint hinnéd. Holnap reggelre már nagy leszek? Szeretnél? Miért? Akkor elmeltek a többiekkel. Tudod, drágám, egy éjszaka alatt nem lehet felnőni. Mindennek megvan a maga ideje. De nekem muszáj felnőnöm. Akkor talán kezd egy kiadós szundítással, kis zsebi baba úr. Kicsiny zsebi úr, túl sokat kérsz és vársz, kis pihenést sosem találsz. Nincs időd, hogy játsz még. Zsebi baba úr, csillagfényes éjszakán, nehogy felnőj túl korán. Néha kell, hogy játsz még. Kicsikém, ne siess, kicsikét, pihenj és álmodj inkább. Hunyd le két szemed, szeretetem, álmod hint rád. Kicsiny zsebi úr, most ezüst holdfény hull reád, s a hű szívem úgy vigyáz rád. Hát zsebi baba úr, minden perc oly szép, maradj kisgyerek, ma még. Égbe hagyjam a gyertyát. Nem köszi, mert sötétben alszom. Jó hét, kicsikém. Jó hét, mama.